Most akkor mondjatok okosat és szépet. Szépek vagyunk, okosak vagyunk, és András most filmez bennünket, és feltesz a Facebookra, és mindenki fogja látni, hogy milyen jól élünk. Mi? Igen, azt mondja, hogy Kis Judit András. is. Ott a nagymama ott van hátul. Hol van nagymama? Mosolyog, mamaci, de itt van az a... Már nincs Virág. ott. Már kikerültük. Igen, És itt a kutya. itt Itt van Rufus. Rufuszka, felmászott a fára, leesett, kitörkezze lába. Doktor bácsik, ide jöjjetek, Rufuszkának lábat tegyetek. A Pocsvájler, oly vidám. Mint a mókus fent a fán, a Pocsvájler oly vidám, ajkáról sose fogy a nóta. Szívek szállanak a nyári fák alatt, olyan szép gyönyörű az élet. És erre Gréti olyan dühös volt, mikor pici volt, és András ezt énekelte. Ja, igen, itt a bő termés. Ránk szakadt a földi...